Hatalmas volt az érdeklődés a múlt szombaton megrendezett gazdagréti piacon. Minden árus előtt tömött sorokban álltak az emberek, hogy hozzájussanak a jó minőségű termelői élelmiszerekhez. Király Nóra önkormányzati képviselőt évek óta rendszeresen keresték meg a lakók azzal, hogy miért nincs a lakótelepen piac, hiszen a legközelebbi ilyen lehetőség a Fehérvári úti csarnoknál van. Idén télre pedig úgy tűnt, minden összeáll ahhoz, hogy a tervet a gyakorlatban is megvalósítsák. Pár hónapja elkezdtünk ezzel foglalkozni, felvettük a kapcsolatot a Magosszal, mert próbáltuk azt, hogy őstermelők jöjjenek csak ide, akik első kézből árulják a saját terményeiket, és kizárólag magyar árukat. A kezdeményező képviselő régóta együttműködik a Gazdagréti Összefogás Egyesülettel, így adott volt az ötlet, hogy a szervezet végezze a piac mindennapi szervezésével járó feladatokat. A kezdeményezőknek olyan őstermelőket sikerült felcsábítaniuk a vásárba, akik igazi házi készítményekkel látják el az itt élőket. Tulajdonképpen minden, ami a piacról beszerezhető, azt igyekeztünk ide is összegyűjteni, tehát a tejtől, a kenyérektől kezdve, a húsosokon, zöldségeseken át igyekeztünk mindenkit egy csokorba gyűjteni. Az árusok közül volt, aki a Magoszon keresztül Szegedről vagy Vácról jött, de a pék például hazai, a 11. kerületből érkezett. A piacot most rendezik meg 5. alkalommal, de kezdetben csupán 2 árus áldogált a Szent Angyalok temploma előtt. Elméletileg 8-kor kezd a piac, de 3-4-8-kor itt már meglepően sokan vannak, és vannak olyan árusok, akik egyszerűen hétről hétre többet és többet hoznak ki, és 11 órára így is szinte minden elfogy. Ami számunkra nagyon jó, mert ez azt jelenti, hogy ugye jók a terméket, jó árusokat sikerült megtalálni, és az, hogy ugye a vásárlók folyamatosan vissza és visszajönnek. Úgyhogy ez személy szerint nekünk ez nagy boldogság. A piacot elindító képviselőnő a minőségi termékek mellett nagy elismeréssel nyilatkozott a szervezőkről is. De rengeteg munkával jár ennek a piacnak a szervezése, folyamatosan tartani a kapcsolatokat a őstermelőkkel, a plébános úrral, a hirdetések megszervezése. Úgyhogy igazából ők az operatív lebonyolítói a dolgoknak, én csak segítkezem, és próbálok mindent megtenni azért, hogy ez a piac itt a környéken ellássa ezt a több ezer embert. A kezdeményezés úgy tűnik valamit elindított. Azóta ugyanis több képviselő jelezte, hogy hozzájuk is érkezett igény a piacra. Így a jövőben más városrészekben is találkozhatunk termelői árusokkal, legközelebb várhatóan Kelenvölgyben.